A múltban változtatni már nem tudok. Így étkel megtaláltunk azt a utat arra, hogy békében és szeretetben tudjuk egymás mellett, egymás segítve élni, megőrizni a hagyományainkat, gazdag kultúránkat és anyanyelvünket. Csak közös erővel és összefogással tudunk fennmaradni és bemutatni értékeinket ebben a gyönyörű országban, az USA-ban. Itt mi ezt bebizonyítottuk, hogy igen, így együtt tudunk működni. Van magyar klubunk, már közel 60 éve, van templomunk, ahol Isten tiszteleteket hallgathatunk magyarul, van hétvégi iskolánk, ahol több mint 30 gyerek tanulhat, irodalmi eseményeink, sportkupánk, múzeumunk, fesztiválunk, most már tiszteletbeli konzulátusunk is, és meg a megannyi magyar vállalkozásról nem is beszélve. Csodálatos, hogy ez a kör az évek során megtanult generációkon átívelően együttműködni, empátiával fordulni egymáshoz, közösségekben sokkal erősebbek vagyunk, mint egyedül. Büszkék lehetünk magunkra, mert összetartozunk. Mint kisebbek lettünk nyomva, minden kis magyar szegénye, csókolt sebül, minden lélek, zsugorodott agy és gyermek, és azóta nem nő nagyra, mint tehetnék, mint más népek. Akkor ott a Trianonban kisebb lett a falu, város, és szüketett mind az utak, képázottak minden álmunk, sajgásra sem ébreszt minket, elveszített tagjainknak, csúfolt legendákra várunk? Akkor ottan Trianonban kisebb lettünk valahára, nem csak ez a vetett ország, mely tuladott szárt reményén, de csonkult volt apánk, anyánk, végző elek elvarratlan, gyűjtetnek az ország szélén. Csehország, Sziklaország, csüggett némán, moccanatlan, vagy ha repülős folyik vére, hova vágódhatna hát végül, talán temetők földjébe? Vágódjon hát a... Írtam nagy tiszteletünk Lukácsiné Kádárénak. Imádkozzunk! Mindenség Ura, Istene, gondviselő jó atyánk, Jézus Krisztus által. Ma szerte a világon mindenütt hozzád emelkedik a magyar lélek, egy nép tagjai, összetartozva, imában szólítunk téged. Kinyitjuk szívünket és vallást teszünk, hogy a lettünk évezredek során te benned bíztunk elejétől fogva. Te voltál hajlékunk nemzedékről nemzedékre. Ma a gyász emléknapján vereség és veszteség érzése fájítja szívünket. Csendes fohásszal, befelé hulló könnyekkel emlékezünk az áldozatokra, a szenvedésre, áraságra, veszteségekre. Mert kisemlítszék, megalázták, saját hazájukban földön futóvá tették a magyar népet. A Zsoltár szavaival halljuk bánatunkat, sok népet körül úgy rotottak ránk, mint a méragok, úgy lobogtak, mint a tűz a bozók alatt. Megütöttek, nagyon megütöttek. Durván elkaszítottak, hogy elessünk, összeestünk, de az Úr megsegített és megmentett. Nem halok meg, hanem élek. Bajja ez a nép. Bátorítunk és erősségünk az Úr, megszabadít. Szorongattatásunkban meghallgatott és tárteret adott nekünk. Az Úr velünk, ember mi ártana? Az Úr segítségünkre jön, ellenfeleink megszégyenülnek. Felemeljük fejünket és hozzád emeljük szívünket, mert a vigasztaló lélek üzeni. Ne félj, ne csüggedj, veled van Istened az Úr, ő erős és megsegít. És ezt mondja, összegyűjtöm azokat, akik szomorkodnak, akik nem ünnepelhetnek,
tisztelt nemzetünket. Hitünkben, kultúránkban, nyelvünkben. Él a magyar a Kárpát-medencében, a határokon kívül és mindenütt a világon. Köszönjük, hogy te együtt szenvedsz vesztes népünkkel, és amikor megelégeled a gonoszságot, az elnyomást, akkor fordítasz az eseményeket. Győzelmet adsz, jövőt adsz, mert te vagy a történelem ura. És ma fogadalmat teszünk. Az összetartozásra, hűségre, történelmi küldetésünkhöz, szülőföldünkhöz és az igazsághoz való ragaszkodásra. Nem százszor, hanem ezerszer nemet mondunk a nemzetünk elleni törvénytelen ítéletre, nem emberekben bízunk, hanem te benned, és oltalmadba ajánljuk a magyar népet. Lelked által megújulunk az Isten, család, haza, iránti szeretetben. Csatlakozz a magyar vértanúinkhoz, akik fenn az égben várnak hazánk szent ügyében, Jézus irgalmában, érdemében bízva kérjük, hallgass meg szívünkből jövő buzgó imáinkat a te nagy neved dicsőségére. Amen. Mi atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a te neved, jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, mint a mennyben, úgy a földön is. Ami mindennapi kenyerünket add meg nékünk ma, és bocsáss meg a mi vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk az ellenünk vétkezőknek. És ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg minket a gonosztól, mert téged az ország, a hatalom és a dicsőség mind örökké. Amen.